Üdvözlök mindenkit ma délutánon. Alapvetően a felvezetőben elhangzottak mentén igazából a témaválasztást az indokolta, hogy a valódi élet és a tapasztalatok mentén pont az körülvonalazódik ki, hogy igen, tudjuk, hogy mi a stratégia, azt is tudjuk, hogy érettek vagyunk-e vagy nem, meg főleg aritekként ez néha feladat is, hogy az ember készítsen ilyen auditot vagy felmérést, viszont az a tapasztalat, hogy azt nagyon nem tudjuk, hogy a kettőnek mi a viszonya, illetve hogy mire kell odafigyelnünk ahhoz, hogy valóban tudjon a stratégia menni, és valóban hasznos legyen az, hogy most mi tudjuk, hogy érettek vagyunk, vagy nem. Úgyhogy csapjunk is bele. Az agenda az elég rövid. Én úgy tervezem, hogy a dilemma után, hogyha mindenki úgy akarja, vagy érdekes a téma, akkor egy kis Q&A-t be fogunk még iktatni. De hogyha valakinek van bármi olyan hozzáfűzni valója, vagy akár korrekciója, az nyugodtan tegye meg real time. Ugye egy klubban vagyunk, éppen csak a sör hiányzik, de a szakmai anyag biztosan jól fog esni mindenkinek. Szóval stratégia. Pontosan a nagyvállalati stratégia. Itt ezt azért is így indítom, és azért is így emeltem ki, mert majd a Q&A-be valószínűleg ki fogunk rá térni, de nem tervezek bemenni ennek nagyon a mélységeibe. Ennek egyértelműen az az oka, hogy akkor nagy valószínűséggel egy hosszabb időt kellene itt bukkolnunk egymással. Így most koncentráljunk arra, hogy a vállalati stratégia az miképpen néz ki, és a kapcsolat mentén hogyan jön ez össze. Egy idézettel kezdek, ami azért is érdekes, mert én megtaláltam benne minden olyan dolgot, amit így a stratégia értelmezése kapcsán fontosnak tartok, és már mondtad az előbb, Tamás, hogy igen, tudjuk, hogy mi a stratégia, de általában még így is el szoktak csúszni a dolgok. Tehát akkor most kicsit elevítsük föl, hogy ugye koherens, lefuttatható, tehát megtehető, és valamiféle változásba vagy tevékenységbe torkollik ez az egész, amit mi stratégiának hívunk. Az úriember, akitől ezt egy kicsit így idéztem, vagy loptam, ő azt fogalmazta még meg ennek kapcsán, hogy készítünk stratégiát, hogy valamilyen szintéren nyerni tudjunk, vagy adott esetben egy teljesen más játszótérre rakjuk ki magunkat egy playing fieldre, ahol a többiek vannak. Tehát ilyen kvázi differentiatorként tekint erre az egészre. A alapvetés azon kívül, ugye, hogy futtatni kell tudni, meg koherensnek kell lenni, ez az, hogy valamiféle változást ír le, ami adott esetben lehet egy kulturális változás is, illetve hogyha az adott stratégia annyira más, mint amit eddig csinált a szervezet, akkor itt bizony lesznek olyan dolgok, amik eltörnek, rendszerint a kulturális különbségek miatt egyszerűen nem lesz képes a vállalat ezt feldolgozni. Itt a kultúra alatt lehet érteni az egyedi személyes ambíciókat, vagy egyáltalán csak azt, hogy ahogy szerveződik maga a vállalat kulturálisan. Ez itt azért van, mert ha kulturálisan nem tud terülni, akkor ugye nem tud megtörténni az, hogy a teljes vállalatra érvényes tud lenni adott esetben a stratégia. Ezt majd meg fogjuk látni később az érettségnél, hogy nem feltétlenül az a jó stratégia, sőt az igazából a stratégiának egy alfaja az, ami már egy adott területre vagy képességre születik. Igen, és most vesztettem el megint a tapasztalási képességemet. A másik pont pedig a kultúrán kívül, amit mindenképp kiemelnék, hogy mérhetőnek kell lennie a stratégiának. Tehát az nem játszik, hogy belekiabálunk a levegőbe, hogy mi leszünk a legjobbak, leggyorsabbak, legprofitabilisebbek, vagy egyébként innovatívabbak, aztán utána azt várjuk, hogy majd mindenki megtapsol minket, hogy milyen jók vagyunk, holott nem is történik semmi. Mindenféleképpen mérnünk kell magát, azokat a változásokat, amiket a stratégia okoz, illetve az is jó, hogyha tudjuk majd, hogy milyen képességekre hatunk ezzel a változással, hogy magát azokat a képességeket is folyamatosan monitorozzuk. És szerintem stratégiáról egyelőre elég ennyi.
és ugorjunk is át a érettségre, és ugye már az előbb említettem az érettséget, hogy valami olyan dolog, amivel meg tudjuk mérni az, hogy maga egy képesség mennyire konzisztens, megismételhető, és hogy mennyire definit. Illetve hát az érettségi mérés ezáltal mindig ott szokott szintén így a valóságban eltorzulni, hogy egyszer-egyszer megcsináljuk, aztán utána elfelejtjük, hogy mi is volt benne, nem ismételjük meg, és ezáltal nem is tud maga az a képesség, amit mérünk, fejlődni. Ugye magát az érettséget azokat ilyen modellek vagy frameworkök mentén mérjük. Na hát itt meg a tapasztalat megint csak azt mutatja, hogy hát ebből van 100 meg 100. Most tökre valós, hogy vannak nagyon nagyok, vannak ismertek, amiket egyébként egy specifikus területre alkalmazunk, de egyébként meg vannak úgymond kicsik ilyen nagyon-nagyon specializáltak, amivel mondjuk még lehet akár enterprise architektként sem szalad szembe az ember. Ilyenek általában azok a ilyen cross-funkcionalitást, vagy ilyen, hát én úgy szoktam mondani, hogy a szervezeti szövetet mérő érettségi modellek, amik például, tudom én, HR-t, vagy elégedettséget, vagy külső faktorokat mérnek. És megint nem tudok léptetni. Ugye itt felmerül az a kérdés, hogyha már mérünk valamit, akkor az mennyire objektív, vagy mennyire nem, illetve hogy mire használható. Tehát itt az én tapasztalatom az a múltból, hogy azért ez eléggé tud objektív lenni, de ez nem magától értetődik. Alapvetően az érettségi méréseknél az objektivitás az lehetséges, de nagyon függ attól, hogy egyrészt milyen frameworkről beszélünk, és hogy hogyan is végezzük el ezt a felmérést. Itt vannak olyan körülmények, amik elősegítik azt, hogy objektív maradjon, ugye, hogy egy struktúrált framework alapján csináljuk, tehát nem mondjuk azt, hogy mi magunknak kitáltunk valamit, és akkor azt folyamatosan tekergetjük, mert az nem lesz jó. Alapvetően evidenszek alapján, tehát nem a bemondás az, hogy igen, szerintünk ebben az aspektusban elértünk valamit, hanem mellé tudunk rakni vagy folyamatot, vagy írásos dokumentumot, vagy bármi egyebet, akár egy befejezett projektet, vagy egy leszállított architektúrát, hogy valóban végzünk olyan tevékenységet, de persze most kicsit kiragadtam az Enterprise Architect, vagy az architekti részt. Ez minden képességnél, egyedi vállalati képességnél azért másképp megy, másfajta evidenciákat lehet majd felmutatni. És ugye specifikus kritériák mentén van az megmondva, hogy akkor hova is esik egyáltalán az ember. Ami mentén ugye ez el szokott menni, hogy magába a felmérésbe rengeteg olyan információ is bekerülhet, ami nem evidence alapú, vagy esetlegesen történnek a vállalatban, vagy az adott egységben olyan dolgok, amik akarva akaratlanul is részévé válnak a felmérésnek, amik torzítani fogják ezt az egészet. Maga az, hogy aki csinálja ezt a felmérést, és erről is fogunk a későbbiekben egy kicsit beszélgetni, hogy ugye itt van lehetőség arra, hogy mindenki magának, tehát self-assessment, vagy pedig ugye nagyon divatos manapság, hogy megbíznak valami szép nagy külső céget, aki ezt le tudja vezényelni, kéri meg, hogy vezényelje le. Tehát ez attól is függ, hogy ha például külső a szemlélő, akkor neki mi a benyomása erről az egészről, tehát mennyire hihető az, amit kap, illetve mennyire varázsolja el egy-egy dolog. Illetve hát jön amely mindenre is mindig is hat, ugye a szervezeti politika. Mert hogy sok esetben a torzulás az nem feltétlenül egy véletlen, hanem adott esetben szánt szándékkal való károkozás is lehet sajnos. Magát az objektivitásnak a maximalizálása kapcsán, ugye itt már említettem ezt a third party felmérési lehetőséget. Ez inkább azokban az esetekben fontos, amikor hát már olyan állapotok vannak, amikor nem is biztos, hogy bízunk a saját szervezetünkbe. Ennek ellenére, ezt is majd később elő fogom hozni, én személy szerint nagyon hiszek abba, hogy a self-assessmentet is meg lehet nagyon vajdan csinálni. Ugye cross-funkcionális csapatok bevonása
az igazából azt jelenti megint csak, hogy nem bízunk saját magunkba, de azért csináljuk meg úgy, hogy minden oldaláról derüljön ki valamiről, hogy az most éppen romlott vagy nem romlott, vagy működik vagy nem működik. Ezért akkor nézzük meg, akik esetleg érdekeltek benne, hogy egy adott terület fejlődjön. Ugye muszáj felmutatni valami változást, vagy itt ilyenkor, ezt nem is tudom miért nem úgy írtam, hogy audit, az zárójelben, mert hogy általában az is szokott lenni, hogy az ilyen érettségi felmérések, vagy framework-öket előszeretettel használják az auditorok, az auditorcégek. Ugye korábbi múltamban mi a COBIT-ot használtuk elég széles körben a szervezeti érettség mérésére, és például az Enterprise Architecture-t is egész jól lehetett vele mérni. Ez a konszenzus keresés pedig azért került itt a végére, mert hogyha már bevonunk külső szemlélőket, akkor abban meg kell egyeznünk, hogy legalább mit látunk, mert egyébként lehet az, hogy az érettségünk annyira alacsony, hogy még az sem biztos, hogy tehát úgy gondoljuk, detektáljuk, de nem a valóságban ez nem történik meg. Ez lett egy probléma. Maga, hogy itt felmondtam, ez a 3 szekció, ez ugye tényleg összefoglalva annyit tesz, hogy ha már csinálunk ilyet, akkor legyünk elköteleződve, tehát ne menjünk abba az útba, hogy tudom, auditnál nagyon fontos az, hogy megfeleljünk, de nagyon sok esetben, még ha meg is tesszük a megfelelő megállapításokat, azok vagy a fióknapba kerülnek, vagy a későbbiekben annyira részévé válnak egy vállalatnak, hogy még akár el is hisszük őket, és ez nem feltétlenül jó a későbbiekben. Mert hogy akkor ugye a stratégia, vagy bármi egyéb, ami a képességgel összefüggő vállalati tevékenység, az nem igazán fog tudni ezekre a képességekre építeni, és meg fogjuk próbálni akarva akaratlanul is on the spot a kisebb feladatoknál megugrani azt, ami lehetetlen. Itt kicsit már sokat beszéltem arról, hogy valóságban ez hogy néz ki, de itt kiemeltem 4 dolgot, hogy alapvetően, amikor már megmértük magunkat, hogy van egy célunk, hogy hova akarunk eljutni, akkor azért azzal tisztába kell lenni, hogy azért ezek az érettségi skálák általában ugye 0 és 5 vagy 1-től 5-ig vannak skálázva, de azért ezeken belül mozogni egész értékeket, az egészen nagy idő és nagy kihívás, illetve effort egy szervezettől. Nem is annyira triviális, hogy hogyan lehet ezt egyébként adott esetben megtenni. Tehát az, hogy még a méret után ez hogy jön ki, szerintem abszolút nem szégyen akár 0 pontértékeket nőni éves szinten is. A másik az, hogy ugye hol érdemes ezzel az egésszel kezdeni, tehát hogyha az ember azt mondja, hogy oké, érettséget kellene mérnünk, van 10 plusz vállalati képesség, aminek különböző módszertanok és frameworkök mentén kell megmérni az érettségét, akkor hol kezdjem, és hát itt kicsit most minden szerintem maga felé hajlik a keze, de én úgy gondolom, hogy például az Enterprise Architect az a terület, ami több más egyéb társterületet tud a saját érettsége növelésével felhúzni. Egyszerűen csak azért, mert hogy követelmények és támogatás szintjén teljesen másképp kezdenek el viselkedni a körülöttük lévő szervezeti egységek, és mint tudjuk, azért elég sok mindenkivel, mondhatni mindenkivel kapcsolatban van, ha jól működik. Egyébként ilyen jellegű képessége adott esetben egyébként a pénzügyi kimutatások controlling területe, ilyen képesség a változásmenedzsment, tehát vannak olyan gócpontok minden vállalatban, amik nagyon-nagyon sokat tudnak segíteni abban, hogy a körülöttük lévő képességek azok fejlődjenek. Itt jön az előbb, amit már szerintem elmondtam, hogy vagy a külső, vagy a saját assessment az érdekesebb. Itt az a megállapítás van, hogy az őszinte saját kiértékelés az mindig nagyon sokat tud segíteni abból a szempontból, hogy amikor van az eset, amikor kívülről jobban elhisszük másnak azt, hogy mi történik, az általában a vezetőségre igaz, vagy a menedzsment rétegére a vállalatnak. Viszont, ha mi ezt megkapjuk, akkor általában vagy elszenvedői tudunk lenni, vagy hogyha nagyon nyitottak vagyunk, akkor ugye visszük ezt tovább magunkkal. Viszont, hogyha magunk csináljuk, és megtesszük magunk azokat a felismeréseket, akkor talán ez kulturálisan sokkal többet tesz a szervezetért. És akkor itt van egy ilyen kis mondás, hogy hát ez
ez kicsit abból jön, amit idáig láttam, hogy alapvetően tehát a nem alapvető core-képességeknél az érettségi szint az még egy komolyabb vállalatnál is inkább az 5-ös skálán az 1-es, 2-es közé tehető. Ö, Ez, ez úgy tűnik, mintha húha nagy probléma lenne, de egyébként vidáman nagyon működnek ezek a vállalatok 1-essel és 2-essel, illetve nagyon nehezen lépik meg azt, hogy 1-esből egyébként 2-esbe menjenek, 2-esből 3-asba meg hatványozottabban nehezen. Viszont hogyha akkor van valami, ami érdekes, hogy ugye hogy áramlik a figyelem, a pénz, a lehetőségek, vagy bármi egyéb, tehát a core businessek azok általában ennél az érettségnél jobbak szoktak lenni. Tehát ott már beszéltünk általánosságban 3-asról, 4-esről, hangsúlyozom, ez a nagyobb, szervezettebb vállalatokra jellemző az én meglátásom szerint, meg amit külső információval adtam. És akkor nagyjából itt van vége ennek a maturity résznek, és akkor ugye beszéltünk arra, hogy akkor szükségünk van stratégiára, szükségünk van valamilyen szintű érettségre, arra, hogy magát ezt a stratégiát, ezt kivitelezni tudjuk. És itt jön az, tehát mondhatnánk azt, hogy oké, megtanulunk stratégiát jól írni, és ha jól megírtuk a stratégiát, akkor biztosan tudni fogjuk, hogy mit fogunk csinálni. Ugye ezt is tudjuk, hogy nem igaz, a stratégia nem egy terv, a stratégia általában egy vízió, egy célállapot. A maturity-ről meg ugye most beszéltük meg, hogy vannak területek, ahol érdemesebb elkezdeni, egyébként nagyon nehezen változik, de azért majd az a jó, hogyha minden szervezeti képességünkről azért nagyjából tudunk. És a dilemma az nagyjából az, hogy ugye maga a stratégia az egy kimenet, a állapotunk, a maturity pedig az a realitásunk. És hát nagyon-nagyon nagyon-nagyon fontos az, amikor elkezdődik egy ilyen stratégiának a megvalósítása, hogy éppen milyen állapotban voltunk a realitásaink szerint. Tehát mondhatnám azt is, hogy a stratégia az ugye fentről lefele terjed, a realitás meg lentről fölfele, mert hogy és egyébként ezt is meg fogjuk látni, hogy ez is okozhat gapet, hogy például ez a fentről lefele terjedésnek a prudenssége, sikeressége az mennyire befolyásolja azt, hogy egyáltalán észre fogjuk tudni venni, hogy képesek vagyunk-e bármit is végrehajtani, vagy nem, mivel hogy minél kevésbé ér le a stratégia, annál kevésbé lesz része a mindennapjainknak. De igazából a lényeg az itt az, hogy a sikernek az a záloga, hogy meg tudjuk elmondani, vagy időben észrevesszük el azt, hogy mi a kettő között a gap. És na ennek a gapnek a beazonosítása, ez általában úgy szokott történni, hogy még hogyha több egy szervezet vagy egy vezető ezzel kapcsolatban, akkor nagyjából tudni fogja, hogy a magas szintű stratégia az mennyire fogja elütni a szervezetet, hány darab képességre hat, ezek a képességek éppen konkrétan milyen állapot vannak, tehát vagy a múltban megcsinált már egy ilyen assessmentet, vagy a stratégia alkotás kapcsán elkezdett csinálni egy ilyet. De azt, amit az előbb mondtam, hogy rengeteg ilyen framework van, rengeteg módon el lehet kezdeni, és igazából maguk a képességek is a vállalatban kultúra és koherenitás szempontjából különböző állapotban lehetnek, azért ez eléggé nehézé teszi ezt. Egyébként ez az oka annak, amit az elején mondtam, hogy az igazából csak egy ilyen rövidebb betekintés, és nem kívánok mélyebbre menni, mert hogy itt tud ez a dolog ezen a ponton nagyon szertágazó lenni, de ami nekünk itt nagyon fontos, és ezt ki kell mondanunk, hogy maga a különbség az nem egy-egy területen lesz. Tehát egy-egy területnek a vizsgálata és annak a megoldása az nem fogja ezt tudni megoldani. Vannak speciális esetek, amikor ez nagyon sokat tud segíteni, vagy adott esetben meg is oldja a problémát, de általában nem ez szokott a probléma lenni. A másik az, hogy amennyire én ismerem, vagy amennyire az én tapasztalataim mondják, és majd a vita részén itt jöhetnek inputok, én úgy gondolom, hogy jelenleg nincsen olyan mindent átható framework, ami pont erre a problémára választ ad. Vannak frameworköknek bizonyos részei, illetve vannak framework kombinációk, amiket a piacok azok szeretnek betartani, de összességében most jelen pillanatban még senki nem csinált ilyet, ami a stratégiai végrehajtás kapcsán ezt a gap elemzést 100%-os módon meg tudnám mondani. Egyébként ez általában azért van, mert még egy sima, egyszerű, koncentráltabb
képességre vonatkozó frameworköt is ugye az sem mindig érdemes csak úgy végrehajtani, általában itt is van valamennyi tailoring. Itt egy kicsit lehet előre is mentem már egy a szlájdjaim kapcsán, de a lényeg az, hogy azért azt be tudjuk látni, hogy a stratégia végrehajtása kapcsán állapotaink lesznek, és hogy ezek az állapotok azért elég jól elkülönülnek. Én itt azt mondanám, hogy lesz 6 darab olyan állapotunk, stage-ünk vagy szintünk, aminek mindenképp meg kell ahhoz történnie, hogy egy stratégia lefusson, és akkor már itt egy kicsit közelebb vagyunk ahhoz, hogy akkor oké, akkor ezeknél körbe lehet nézni azzal kapcsolatban, hogy akkor hol is szokott ez a gyakorlat ugye saját jogán elcsúszni. Annyi még itt, hogy ugye minden állapotnak az a sajátja, hogy valamiféle a stratégia szempontjából, stratégia kivitelezés szempontjából rendelkezik valamiféle kimenettel, amit valakinek értelmeznie kell. Ugye itt a gap az abból az is adódhat, hogy vagy ennek a kimenetnek a minősége nem olyan, vagy egyáltalán nem létezik, vagy az, akinek egyébként szólna, vagy az a szint, aminek szólna, az nem történik meg. Tehát információtorzulás van, információ és tevékenységvesztés van, amiből kijöhet egy olyan gap, ami lehetetlenné teszi magát a stratégiát. És elnézést, mert azt hittem léptetek, de nem léptetek. És itt lennének ezek a nagyon magas szinten megfogalmazott layerek. Ugye maga az első a stratégia alkotás és a stratégiai célnak a megfogalmazása. Ez minden stratégia végrehajtásnál létezni fog, mert ha ilyet nem csinálunk, akkor nem lesz. Neki ugye a kimenete maga a stratégia, a belső képességek, amiket egyébként így úgymond érint, és azoknak a effektíve az érettségére szükség van itt, az ugye maga a vezetőség, és ugye itt írom, hogy alignment, board mandate, execution, consensus, egy kicsit vegyesen van, de a lényeg az, hogy legyen hozzá elég nagy vállalat, büdzsé, erőforrás allokáció és maga az a konszenzus a vállalatban, hogy azért a lehetőleg a vállalatirányításnak a szereplői azok a stratégia kapcsán ne vegyenek fel teljesen más állapotot. A következő az, hogy na oké, most megvan, hogy akkor hova jutunk el, mi kell ehhez, mit kell tudnunk megcsinálni, mik azok a követelmények, amiknek meg kell felelni. Ugye ide a stratégia elsősorban a bemenet, ami egyébként majd minden stage-nél csak kicsit másképp bemenet lesz. Itt már meg tud születni egy magas szintű olyan térkép, ami megmutatja azokat a képességeket, ahol valamiféle bővítés vagy változásra van szükségünk. Ugye itt a Process Technology, Data People, Governance Capability-k vannak felrakva, de én itt nagyon ki szeretnék emelni egyet, a szervezetfejlesztést. A szervezetfejlesztés szokott az lenni, ami általában ilyenkor még vagy nem transzparens, vagy direkt elkerülendő, és amikor meg esetlegesen belefutnak, akkor nagyon nehezen kivitelezhető. És ugye már ez a térkép az, ami a következő szinthez a belépő, a stratégiával együtt, hogy meg kéne nézni akkor, hogy hol is vagyunk, mik a különbségek, és itt jönnek be a frameworkök. Tehát itt jön be az, hogy okosan tudni kell megválasztani magát a frameworköt, tudni kell magának a validációnak, tehát a maturity validációnak és a stratégiának a különbségeképpen leadminisztrálni azt, hogy akkor pontosan hol és mit szeretnénk változtatni, és beazonosítani gyakorlatilag a gap-et. Na ez a lépés, ez nekem a múltban, ahol csináltunk ilyet, illetve ahol, ha szabad mondani, most is vagyok, csináltak ilyet, ott egyszerűen nem az, hogy átugródik, egyszerűen elfelejtődik. Vagy nagyon arra van koncentrálva, ami az L2-ben meg van nevezve, hogy akkor pontosan kikkel fogunk dolgozni, és ők majd szépen magukba sillóba el dolgozzák ezt, de nem, az a megállapítás nem szokott megérkezni, hogy ezt csinálni kell, és ez a megállapítás jön meg ennek a végén, hogy igen, nem sillókban fogjuk ezt a tevékenységet végezni. A következő szint az már ugye egy
szálazottabb rész, amikor már konkrét iniciatívákról beszélünk, hogy egyes területeken, vagy akár területeket átívelően, ugye itt az előzőnek a hiányában ez tud csak nagyon silós lenni, vagy olyan stratégiai mértékű. Megszületik az, hogy ki merre és mit vár el, vagy mit szeretne csinálni. Ez már van annyira pontos, hogy ebből ki tudnak az agilis belpikek esni, egyébként meg normál vízesésben ugye portfólió elemek, vagy programok, amik ezt végre tudják hajtani. Itt nagyon fontos az, hogy a visszamérhetőség szempontjából, ami idáig megszületett, azok a fajta úgymond mind a stratégiai iniciatívák, mint pedig az egyes nagyobb elemek, azok vissza kell, hogy tudjanak kötni a stratégiára, illetve bármilyen tevékenységet végzünk a későbbiekben, a tevékenységek adminisztrációjának a részét kell, hogy képezzék, különben nem fogjuk tudni ezeket visszamérni. Aztán a következő az architektúra változás. Az architektúra változás az ugye maga már egy térkép, hogy hol pontosan mi fog változni. Itt már azért látszik az, hogy mit fog kapni az üzlet, milyen folyamatváltozások lesznek. Ha kicsit gonosz akarok lenni, akkor ugye 2 évvel korábban, amikor mondtam ezt a szervezeti változást, akkor ott beszéltünk volna arról, hogy üzleti architektúra tervezés, és ez sokkal korábban meg kell, hogy történjen, mint ez az architektúra változás, mert itt konkrétan már csak tényleg a IT architektúrára és az IT architektúrát övező szabályozásra gondolok. És akkor vége az, amikor ugye ezeket megpróbáljuk gyártósorra tenni, elindul valamilyen irányba, és akkor ezáltal tud megvalósulni a stratégia. Ez kicsit hosszúra sikerült szerintem ez a szekció, de remélem érthető. Itt még egyébként nincsenek vége, mert hogy még csak azt mondjuk meg, hogy nagyjából szerintünk így néz ki, de ugye a problémák azok maguk a gappek. Most én megjelöltem itt a 3-ast, de bármelyik 2 között lehet probléma és gap. És akkor ezt csak itt gyorsan felvillantom, még mielőtt konkludálnánk, hogy ugye általában az 1-es és a 2-es között nem annyira szokott lenni gap, mert ezek meg szoktak történni a maguk módján. Le van írva, hogy merre megyünk, nagyjából meghatározzuk a képességeket, nem beszélünk még arról, hogy mennyire érettek, vagy mennyire nem, de azért ez kikerülhetetlen, szerintem ez még a legkevésbé érett szervezetekben is meg kell, hogy legyen. Viszont itt az lehet a probléma, hogy abszolút nem vesszük figyelembe már most ezen a szinten azt, hogy nem is pontosan mérés alapján, de egyébként milyen állapotban van a szervezetünk. Ugye itt a következőnél már írom, hogy ez csak egy ilyen feltételezés, hogy éppen milyen állapotban vagyunk, és nem történt felmérés. Tehát amit az L1-L2-nél el lehet rontani, hogy a stratégia alkotásnak nem része a felmérés, ezáltal nem tud a következő fázisokhoz átadni információt, és hogyha ezt is úgy vesszük, hogy rendben van, akkor maga az a gap elemzés sem fog megtörténni, aminek ugye az előző szlájdon mondtam, hogy ott kellene megtörténnie. Viszont, hogyha még meg is van a 3-as, és megcsináljuk a gap elemzést, még akkor is lehet probléma azzal, hogy nagyon specifikusan, vagy tehát az egyedi képesség sírlóságából adódóan például, vagy politikai okokból csak bizonyos dolgokra figyelünk oda, és rosszul kezdjük el ezeket a képességbeli hiányosságokat kezelni. Illetve, vagy adott esetben nem is kezdjük el kezelni, az is tud egy probléma lenni. A L4-L5-nél ugye itt target architektúrát írok. Ha nem tudjuk tényleg, és ugye az előző slide legelején mondtam, hogy nagyon lassan tudunk érettséget növelni. Borzasztóan lassan.
Ha egy olyan célt tűzünk ki, és nem csináljuk meg hozzá a platókat, vagy nem daraboljuk úgy, hogy a szervezet ezt meg tudja enni, akkor itt is elkövethetjük azt a hibát, hogy egy olyan by design, egy olyan állapotba kergetjük bele a szervezetet, amit nem fog tudni egyszerűen végrehajtani. Itt is el tud törni maga a stratégiának a kivitelezése. Tehát nem lesznek meg azok a képességek, folyamatok, vágyott állapotok, amiket egyébként egy tök jó, általában azt szoktuk mondani, hogy szép architektúrával meg lehetne csinálni. Itt nagyon nagy a felelőssége egyébként az enterprise architekteknek, hogy azt az utat hogyan darabolják fel, hogy egyrészt az érettség is tudjon nőni, másrészt az architektúra is tudjon szállítódni. A vége pedig az, hogyha bármit is csinálunk, megcsináljuk jól, de ez nem hozza azokat a szintű változásokat mind a szervezetben, a szervezeti egyedi folyamatok, mint pedig a külső hatások tekintetében, és igazából itt az talán vissza is igazolhat, hogy nem feltétlenül a stratégiai execution volt rossz, hanem lehet, hogy maga a stratégia. És nekem nagyjából ennyi a mondandóm, azt kivéve, hogy akkor én úgy gondolom, hogy a konklúzió az, hogy közös, egyeztetett és kapcsolódó képességek azok, amikkel egyébként nagy biztonsággal lehet egy stratégiát megvalósításba tenni, abban az esetben, ha egy olyan kultúra áll rendelkezésre a vállalatban, ami képes változni. Mert ugye az összes lépésnél azért nagyon sok változás van, ami lehetséges. Én most ennyit hoztam nektek. Nem tudom, hogy akkor belecsaphatunk-e a Q&A-be, van-e bárkinek kérdése, vagy igazság szerint még az volt az eszembe itt a legelején, hogy ezt is elmondom, hogy itt nincsenek deep dive drillek, tehát nem volt se megnevezve felmérés típus, tehát olyan framework-öket sem említettem direktbe. Nem beszéltünk arról, hogy a stratégiának milyen szintjei vannak, ezek hogyan viselkednek, ugye a külső-belső képességek sztoria az még egy ilyen héj erre az egészre, tehát hogyha ha úgy adódik, akkor még ezt lehet 1000 felé szálazni. Úgy tudom, hogy az anyag az megosztásra fog kerülni, és az Annexban ezekkel kapcsolatban találhattok mondásokat, de azok sajnos mindegyik egy ilyen 20 vagy 30 perces témát nyitnak ki, és ezért inkább bedobtuk hátra. Úgyhogy szerintem érdemes lesz majd belenéznetek. És akkor most itt be is fejezem, és akkor várom a kérdéseket, a reakciókat. Köszönöm. Én kérdezhetek, Tomi, most egy kicsit, vagy csak mobilról vagyok már. Szia! Persze, bárki kérdezhet. Még magyarázz el nekem, hogy most kicsit ezt az első mondaton kicsit fennakadtam, hogy ott milyen capability-re gondolsz, igen, tehát mert hogy érted, tehát hogy minden váltnak lehet stratégiája, tehát hogyha még ugye, és hogy egy vállalat nagyon sok képességekből áll, de hogyha nagyon alapszintű bizonyos képesség, attól is lehet neki stratégia, amit meg kell tudni. Ez nagyon jó pont, Zsolt, mert hogy alapvetően, most sajnálom, hogy a V1-es verzió nincs itt a prezinek, de hogy alapvetően a stratégia nélkül is elüzemelgetnek a vállalatok szépen és gazdagon. Tehát én inkább még ennél is kettővel visszalépnék. Mi tudjuk, hogy elműködnek, vagy de nem is csak az, hanem de abban az esetben is az van, hogy íratlan a stratégia, és abban az esetben üzleti képességek, vagy egyébként szervezeti alapképességek. Tehát, hogy én a képességben most azért nem írtam oda elé, hogy biznisz, vagy bármi egyéb, mert hogy egy vállalatban többféle képesség van. Tehát ugye van HR képességed, van könyvelési képességed, meg van core business képességed, meg van például architectura management képességed. És szerintem az van, hogyha az egyes core business képességeket olyan vezetők viszik, akik elég súllyal rendelkeznek, és mondjuk azok a core business képességek, például olyan vállalatoknál, ahol mondjuk csak egy nagy core business van. És ez olyan súllyal van víve, hogy az ember, aki ezt csinálja meg a mögötte lévő úgymond operáció vagy operability tud működni, nem biztos, hogy kell stratégia. Tehát jó, hogyha leírják, hogy a kis könyvükben meg a névegykártyájukra, hogy jövőre mi akarunk, mit tudom, a legtöbb kólát eladni, és legyen egy ilyen példa,
De nem kell nekik nagyon feltétlenül stratégia, jól működnek, csinálják a bizniszt, figyelik a külső hatásokat, akkor működnek ezzel. Viszont ott, ahol már sokkal több business line of business van, ott is tud ez működni, de ott szerintem már egy kicsit zavartabb a kép. Ez azért az én gondolatom mentén, mert egymással versengenek a pici fiúk, lányok, vezetők, akármi, és ott meg ugye bejön az is, hogy próbáljuk őket rákényszeríteni sok esetben arra, hogy a saját egyéni identitásukat vagy autoritásukat feladva behúzzuk őket közös vájukba, ahol, amit egyébként mondhatunk stratégiának, csak az se biztos, hogy fog működni, például is egy tök jó gap tud lenni. Tehát, hogy én ezt így gondolom, és mondom, képességre tényleg nem írtam ki, de ott bármire gondolok, ami képesség lehet egy vállalatban. És bocs, ez azért rossz, mert ezt több szinten is használjuk egyébként módszertanokban, és az tök jó. Zsolt, ez egy tök jó megjegyzés volt, hogy igen, az így, ezt így lehet, hogy még lehetne finom hangolni, csak az egész prezinek az a sztoria, hogy hát volt egy ennél kétszer vagy háromszor részletesebb dolog, ami nem is biztos, hogy ennyire koherens volt, vagy összeért, és akkor kaptam egy olyan segítő kommentet, ami szerintem nagyon sokat segített ezen, hogy nem kell minden ürgejükbe vagy nyúlüregbe bemenni, mert különben sosem lesz vége. De én ezt így megválaszoltam, nem tudom, megválaszoltam a kérdésedet? Igen, bár most, na, tehát hogy akkor nagyjából egyetértesz velem, tehát hogy akkor Igen, ez nem arra persze, vonatkozik, természetesen. csak hogy ott mindenképp éretnek kell lenni, de amúgy meg igen, tehát szerintem különböző képességek együtt. Szerintem is minden nagyváltba, és a stratégia pont az, ami az irányt adna, hogy egy irányba húzzanak, nem? Tehát a minden olyan A stratégia, területre igen, megjellemzően. de ez az Tehát egyirányba ezek, húzás is érdekes, mert lehetnek olyan stratégiák vagy részstratégiák, amik teljesen önmagukba állnak, szerintem, és lehet, hogy egy irányba mutat, viszont visszamérni sem biztos, hogy már azon a felső szinten fogod te magad, hanem csak a saját változás szinten. Itt egyébként lehetnek benne torzulások. na és akkor még egy kérdés, aztán átadom a többieknek a szót, mert nem akarom itt leuralni, meg már nézik tartanom a telefonomat is, hogy hogy az EA szerepét, az Enterprise Architect szerepét, hogy látod ebben egy stratégia sikeres Új, én megvalósításában? azt vagy, na jó, ezt egy pár helyről kitöröltem itt, hogy egy résznél az amit hoz ebbe bele. Hát csak, hogy mégis Én, egy EA klub vagyunk, csak azért én mondom, hogy erről egy EA klub vagyunk, csak mindenképp ez kéne beszélni, mert úgy hiányoltam ebből az az egy anyagból. másik űrgelyük. Én azt gondolom, hogy az EA az, aki például ezeket tehát magát, tehát most a mai világban egy picit az EA-nak az üzleti architekti szerepe az szerintem eléggé ilyen vegyes. Maga a stratégiai utáni felmérés és gap elemzés az elsősorban ezen az üzleti szintéren kell, hogy megtörténjen, másodszorban meg speciálisan az adott képességek mentén. Ezeknek a felméréseknek, és ezt általában nem is, tehát ezt főleg ha kiszervezik, akkor általában ezt ilyen auditor cégek szokták megcsinálni, vagy még ha nem is szervezik ki, akkor belső ellenőrzés. De alapvetően az EA a saját játszóteréből adódóan tudhat ilyet facilitálni, tudhat ilyet összefogni, és egyébként az a tipikus gap elemzés, ami ott volt, szerintem ha a képességek nagy részét tekintjük, és azt mondjuk, hogy mindegyik visszafordulóan digitalizációra vagy IT-ra, akkor lehet az EA-nak a felelőssége. Tehát ez ugyanúgy ilyen minőségbiztosítási vagy építő szerep, mint ahogy ugye target architektúrát tervezünk. Hogy Gergő jelentkezik. Igen, egyik kedvenc beosztásom az még jó egy évtizede volt, ahol architektúra tervezés és kontroll osztályon dolgoztam, és ez megmondta azt, hogy mi is lehetne a feladat. Egyrészt a tervezés, tehát a stratégia alkotásban való részvétel, másrészt annak a betartatásának a vizsgálata. Nyilván ennél a szervezetnél is hasonlóan sok más szervezethez már elfogyott a tinta, mire leírták a szervezet nevét, és utána már nem maradt arra, hogy ezt be is tudjuk tartani. De ideális esetben azért mind a kettőben jó lenne részt vennünk. Ami a control oldala,
az, ahogy Tamás említette, ezeknek a maturity assessmenteknek a végrehajtása, a felméréseknek az levezénylése. Egyébként ebben a pillanatban ezt csinálom egy ügyfelünknél, hogy visszamérjük azt, hogy az IT költések, amik ugye a stratégiai célokból lettek levezetve, illetve allokálva, azok hogyan hatottak a szervezet érettségére, és sajnos azt tapasztalom, hogy pont az objektivitás hiányzik ennek a visszamérésnek a lefolytatásából, hiszen teljesen önbevallásos alapon fogják majd megmondani, hogy sikerült-e jelentős mértékben változtatni a területükön, hiszen az 5-ös skálán más nem lehet mondani, avagy még kérünk rá pénzt, hogy sikerüljön. Tehát, igen. Valós világbeli tapasztalat. És vissza egy kicsit erre, hogy az EA, ahol mondod, hogy kontroll. De ezért a mai világban ez a kontroll sem annyira szokta megállni a helyét már, mert valóban valahol kontroll. Tehát én minőségbiztosításnak hívtam az előbb. Tehát, hogy kicsit szoftosabban kell most már ennek neki futni, mint kontroll, mert az építő jellegű szervezeti képességeket jobban szeretik, mint a felügyelő jellegű szervezeti képességeket a mostani nagy vállalatok. És ez egy kicsit azért hozzátesz ahhoz is, hogy hova pozícionálja magát az EA. Arra viszont lehet, hogy nem reagáltam ebbe a preziba, amit itt az előbb elmondtál, hogy ugye a stratégiának a végigkövetésének a minőségbiztosítása, mert én inkább a gap elemzésre egyeztem ki, de az valószínűleg mindenkinek nyilvánvaló, hogy magának az architektnek ugye az üzleti igénynek a megvalósulását és a célarchitektúrához való tartást kell elsősorban figyelembe venni. A stratégia meg elég erősen üzleti igény, tehát hogy ezt így, én legalábbis így fordítom. A mostani helyen, ahol vagyunk, hogy vagyok és dolgozom, ott például az előző érettségi szintből való kimászkálás közben az egyik olyan tevékenység, amit a kollégáim megcsináltak, az volt, hogy az adott, jó, majd mindjárt jó, az adott körülmények között ugye minden egyes beérkező demandhoz szerették volna látni, hogy milyen stratégiai iniciatívához tartozik, és ezt az EA-nak a kötelessége volt beírni oda. Vagyis nem beírni, mert ugye a PMO vezető csinálta, de amikor a demandok bekerültek a boardokra, akkor mindig az volt, hogy milyen enterprise architecture domainbe tartozik, és egyébként milyen stratégiai iniciatívából leszármaztatható. Ez mindig tudott adni neki egy olyan prioritást is hirtelen, ami miatt még egyébként 3 perccel ezelőtti beszélgetés ott tartott, hogy ne ezt most gyorsan tudjuk, ledobjuk ki oldalra. Nem értették, hogy melyikhez kapcsolódik. Ez nagyon furcsa volt. Tehát, hogy ez nagyon fontos, és itt a visszamérhetőség miatt is nagyon fontos. Nem tudom, bárki másnak van-e még bármilyen megjegyzése vagy kérdése? Hát én nekem... Ja, bocsánat, mondj. Mondjad. Ja, nekem csak annyi reflexióm lenne még, hogy tetszett az, hogy nem feltétlen van leírva a stratégia. Én ezt kiegészíteném azzal, hogy ami le van írva, az nem feltétlen a tényleges céges stratégia, hanem néha csak egy marketing dokumentum. És a tényleges stratégia az csak a vezetői fejekben létezik, és nem feltétlen 100%-ig egyezik azzal, amit a papírra sikerült vetni. Ennek az összehangolása és a tényleges motivációk megtalálása szerintem szintén jó, hogyha legalább architekt szinten megtörténik. Józsi, légy szíves. Igen, köszönöm, sziasztok. Nagyon érdekes a téma. Alapvetően nekem van egy olyan megélésem, hogy alapból nem tudnak vezetők sem stratégiában gondolkodni.
kell a stratégia, ezt tudják nagyon jól, de hogy megfogalmazzák, a struktúrába szedjék, iniciatívákat ehhez ugye általában azt mondja, hogy valamikor az év folyamán jön valami ötlet, és akkor igen, megszületik az iniciatíva, és akkor keresünk hozzá egy stratégiai célt. Nem fordítva kéne lennie? Hogy felrajzolok egy 3-5 éves időtávlatot, és akkor bekottázom. Persze mindig jön balról valami a színpadra, hogy akkor alkalmazkodni kell ehhez, ahhoz jogszabályi változások, üzleti képességek változása, stb. De alapvetően én azt tapasztaltam, hogy ez nem működik. Tehát tényleg ott, legalábbis nálunk ott marad az üzleti stratégia, hogy egy ilyen marketing anyag van hozzá, és lehet, hogy a fejekben ott hátul megvan az a hipotalamusz alatti mögötti gondolatszál, hogy akkor merre kellene menni, de ezt nem tudják így kifejteni, és utána nem tudják struktúrában szétszálozni célokra, és utána akciókra. Ez úgy, hogy van, hiányzik. És szerintem ez az nem tudom, hogy más cégeknél ez mennyire jellemző, vagy nem jellemző, nálunk ez az egésznek egy ilyen rákfenéje. Toljuk, csináljuk, de nagyon nehéz bele ilyen objektivitást vinni. És hogyha belevisszük az objektivitást, akkor van egy másik probléma, akkor eljön a számonkérhetőség. És attól nagyon félünk. Igen, tehát ez így van. Ez egy jó megjátás volt, viszont az előbbi példa, amit mondtam, ott is ugye, ott az volt a kulcsa annak, hogy egyáltalán stratégiai iniciatívákról folyamatosan lehetett beszélni, az, hogy a menedzsment addig lett edukálva, meg kicsit szóval mondom masszírozva, amíg valóban olyan célokat nem tudott megfogalmazni, amiből lehetett egyébként az akkori állapotra valószínűsíthetően felírni egy olyan stratégiát, amit nem voltam ott, de olvastam, és már konkrétumokat is tartalmaz a stratégia. Tehát ott több szintet egyszerre megugrottak egy leírt dokumentumban, ami nem a tankönyvi példa, mert ugye azt mondjuk, hogy a stratégia soha nem tartalmaz tervet. Viszont itt addig, amíg nem látták, hogy abból a stratégiából milyen terv születik, addig nem is tudtak elköteleződni. Ez egy érettségi probléma. Csak azért akartam erre rákötni, hogy most így ez nagyon sok helyen egyébként így van. Tehát, hogy abban hisznek, amit látnak, és abban hisznek, ami fölött kontroll van. Most vannak itt olyan emberek, akik ott átélték azt, amikor az egyik nagy bankban csináltunk egy részstratégiát, amit stratégiának hívtunk, de nem az volt. Tehát, hogy az is igazából el akartunk jutni A-ból B-be, de inkább egy szervezetfejlesztés volt, mint sem stratégia, ami persze lehet stratégia, csak ott konkrétan beleraktunk, nem tudom, már 30 valahány action pointot. Ott is ez ment át. Tehát ott sem volt ez másképpen. És az elköteleződésről meg igazából annyit, hogy a visszamérhetőségnek van egy olyan ága, amit nem említettem meg, hogy és ezt talán kihangsúlyozzák, és főleg az agilisnál igaz ez, és egyébként agilist és waterfallba is ugyanúgy tudod a visszamérést megcsinálni, mert hogy igazából nincs különbsége a végrehajtási módban a stratégia szempontjából. A lényeg az, hogy tényleg rak be azokat a kontrollpontokat, méréseket, amik megmutatják, hogy mihez tartozik, de hogy agilisben ez sokkal jobban így van, hogy sokkal gyorsabban van valamilyen eredménye valaminek, és hogyha rajta van a címke, hogy ezt azért csináltuk, mert a stratégia azt mondja ki, hogy az NPS-t akarjuk növelni, vagy mi akarjuk a legtöbb kólát eladni, vagy digitalizálni akarunk, és megjelennek digitális képességek, vagy egy kicsit elkezd fölfele mászni a eladott darabszám, meg mondjuk az NPS score visszamérésbe megjelennek olyan változások, ami például mondjuk, mit tudom én, vagy a bolti, vagy a digitális kiszolgálásnak egy-egy tehát újonnan létrejött képességét kezdik el dicsérni, akár célzottan is, akkor ott az már egy jó pont, hogy nézd, ez a stratégiából jött, de megvalósult, és milyen tök jól működik. Az, hogy ez hogy tud bennmaradni a köztudatban, azon kívül gyorsan kap eredményt, olyan esetekben, amikor erre nincs lehetőség, az mondjuk egy fogós kérdés. Érdekes, amit említettél, hogy a stratégián belül gyakorlatilag végrehajtási tervet is sikerült belerakni. Talán ez a
stratégia tervezési képességnek az érettségét mutatja, hogy nem képes absztrakt módon hogy az életlenségét. Én nem gondolom, mert szerintem ott a stratégia eléggé jól meg volt tervezve. Inkább az volt, hogy az ott önmagában a szervezetben a szervezetnek az érettsége, hogy hogyan gondolkodik arról a stratégia, mit csinál és hogyan működik. Igen, jó, hát végül is lehet, amit mondtál, hogy igaz, csak hogy maga az, aki írta azt a stratégiát, az nem úgy tehát szánt szándékkal tette bele ezt, mert ott az muszáj volt. Tehát, hogy nem lehetett a tankönyvet követni, és nem is volt szabad tankönyvet követni. Viszont én már csak akkor értem ehhez közel, amikor már operatívan láttam az előnyét. Működött. Tehát, hogy ez működött, mert fölvettük a demandokhoz, és mai napig fölvesszük a stratégiai iniciatívákat. Szerintem tök jó. Unmute, Józsi. Beszélsz, látjuk csak. Hogy Gergő mondta az előtt, hogy említette, hogy az absztrakciós, nem tudnak absztraktálni emberek, és szerintem pont ezért fordul az elő. Mi is egyszer belesüllyedtünk ebbe, hogy már elkezdtünk akciós szinten definiálni architektúrát, mert hogy az sokkal könnyebb megfogni, megérteni, végrehajtani. Amikor egyen magasabban célszinten mondasz meg valamit, hogy az valamilyen magasabb pillért bontasz le, és az ilyen nagyon homályos történet, sőt, még rosszabb, egy csomó feladatot kell elvinni, mert azt le kellene bontani akciókra. És ezek a fajta, és itt látok egy ilyen feladatot az architektnek, az a váltörténetnek, hogy ezt facilitálni kell. Én rengeteg időt eltöltök azzal, hogy egyáltalán segítsem a vezetőket megfogalmazni a célokat, és utána megértsék, hogy az egy nagyobb valami, és akkor azt utána kezdjük el akciókra szétbontogatni, és akkor ugye ezt nyilvántartásba venni, majd visszaméregetni folyamatosan. Ez nem megy, és egyébként általában az, hogy akár egy fejlesztés mentén van egy feladat, Isten azt szétszeletelni apróbb feladatokra. Ez a képesség, ez nagyon kevés emberben van meg. És ez ugyanígy igaz a stratégiára is, hogy neki mennek és teli nyomnának egy ilyen anyagot, ilyen apró, pici kis történetekkel, amiknek nem látszik a struktúrája, csak hát ezt is kell, meg azt is kell, meg azt is kell, és a végén lehet, hogy több kólát adunk el. De ez a véletlenszerűen állt össze, hogy tényleg abba az irányba mentünk, ami tehát ez a fajta struktúrált gondolkodás, az absztrakciós képesség, ez nagyon hiányzik, és ezt lehetne inkább fejleszteni vezetőkben is, amivel talán jobban tudnánk egy ilyenfajta működésben felé közelíteni. Gábor töltette a kezet. Igen, csak kérdésem lenne, mert kapcsolódik ahhoz, amit mondtatok, hogy szerintem igazából, Tamás, te is utalt erre, hogy az üzleti oldallal talán kicsit kevesebbet foglalkozunk, és láttam az egész anyagban, hogy azért eléggé IT-fókuszú. Tehát én ezt hiányolom, hogy a serpenyő az egyenlően legyen mérve, mint te Tehát például felsoroltad a framework-öket, és onnan nagyon hiányolom a bizbokot. Pont amit mondtok, hogy van egy stratégia, és azok a képességekre való rákötése, a value streamekre, és azokat kiszolgáló képességekre, és hogy a stratégiai célok hogy érintik ezeket. Tehát én abban látom a problémát, hogy nem tanítjuk meg az üzletet, hogy úgy tudjon kommunikálni, amit mi értünk. És az IT az igazából tényleg mindig az, amit már itt többen megfogalmaztatok, hogy lecsorog egy stratégia, amiben szerintem egy csomószor úgy a szinten nem vagyunk bevonva, és ez egy probléma, viszont mi meg nem edukáljuk az üzleti oldalt, hogy úgy fogalmazza meg az ő követelmeit, hogy azokat számunkra is érthető legyen, nem csak számunkra, hanem az egész IT számára. Egy kicsit IT-heavynek érzem ezt a megközelítést, és szerintem ez sokszor problémát jelent. Ez az egyik, de akkor ezt megvárom ezt a választ, és még van egy kérdésem. Alapvetően én direkt nem mondtam ki most, hogy itt milyen képesség, meg hogy, és az üzletre utalok, mert hogy én úgy gondolom, hogy az üzleti architektúra tervezés az itt rohadtul fontos, nagyon-nagyon fontos. Igen. De a bizbookot jól említetted egyébként, mert és a Józsiére is ráköt ez, hogy hogyan szállazott szét, tehát hogy nem tudom, csináltatok-e már, én már 2-szer futottam neki, nem 3-szor futottam neki különböző helyeken annak, hogy vagy egy meglévő
value stream capability frameworkre való felmeppelés, vagy egyáltalán egy-egy részüzletágnak ezzel való ellátásai kísérlete. És megmondom őszintén, hogy ezzel én is szenvedek. Tehát, hogy ez nagyon nehéz, és akik meg tudnák ezt csinálni, azok meg sem a szervezettségnek, sem az absztrakciónak nincsenek a közelében. Nem azt jelenti, hogy nem tudnak absztraktak lenni, vagy szervezni úgy, nem fordítanak rá hangsúlyt, mert nem ismerik ezeket a módszertanokat. Tehát a legnagyobb cég, ahol dolgoztam, ott pont az alatt az idő alatt, amikor ott voltam, konkrétan megszüntették az üzleti architekti pozíciókat. Utána 2 évre rá megpróbálták visszahozni az üzleti architekti pozíciókat. Szóval, hogy nem is tudják, hogy eszik-e vagy isszák, és egyébként ezt még mondok egy dolgot, és utána majd ne felejtsd a kérdésed, légy szíves, Gábor, hogy a következőt, hogy kicsit így egymásnak vagyunk a óhérai, az EA-k és a BA-k most az én érzésem szerint. Megpróbálja mindenki ugyanazt a steering szerepet betölteni egy vállalatban, mi arra felhivatkozva, hogy EA-k vagyunk és benne van a biznisz. Ők meg, hogyha nincsenek, tehát hogy egy csomó szervezetben nincsen business architect, viszont vannak ott olyan emberek, akik olyan jellegű tevékenységet végeznek, csak nem azon a szinten, ahogy most mi gondoljuk, hogy könyv szerint mondjuk úgy kell végezni a business architektúrát. Szóval nekem egy kicsit láttam olyat is, meg én is voltam olyan szituációban, hogy úgy éreztem, hogy kellemetlen, hogy én mondom, vagy én próbálom mondani, holott nem is értek annyira hozzá, viszont ki kell mondanom, mert nem fog sehova tartani az egész. Gondolom Gergő erre akar reagálni, és akkor utána Gábor folytatja a kérdést. Igen, csak egy kis mellékes, hogy a Bizbookot nem hoznám ide. A Bizbook ugyanis projekt és változtatásról szól, nem business architektúráról. A business architektúráról az a TOGAF szól. Tehát az, hogy hogyan tervezünk hosszú távú, nagyvonalú transformációkat, az nem a Bizbookban van leírva. Ott már azoknak a transformációs programoknak a végrehajtása és projekteknek a végrehajtása van kifejtve, ami választod. Tehát a BA és BA között, a Business Architect és a Business Analyst között van egy hatalmas gap. Ez Magyarországon általán még, hogy is mondjam, nem találkoztam nagyon olyan hellyel, ahol tényleges, valós business architektek, kivéve ahol Tamással közösen dolgoztak volna, és egyébként ők is nagyon átcsúsztak, még mielőtt megszűntek volna a business analyst szerepekbe, tehát nem stratégiai megvalósításban, hanem projekt megvalósításban gondolkodtak. Tehát emiatt én itt ezen a ponton nem ezt hoznám elő. A TOGAF-ban benne van a business architektúra, a gyakorlatban nem nagyon van itthon. Szerencsére viszont volt olyan lehetőségem, hogy ilyennel élőben találkozzam máshol. Mérethatékonyság miatt hatalmas szervezetekben láttam business architektúrát, működőképeset, rettentő lassút, a szervezet mérete miatt, és ott bizony egy 4 szavas stratégiából lett lebontva a globális vállalatnak a működése. Ez a 4 szó egyébként gyakorlatilag az Oxford Dictionary bármelyik random 4 szava lehetett volna, mert ott már a tényleges vállalati irányokat hozták elő. Gábor, vissza is adnám. Ezzel nem teljesen értek egyet, szerintem a Bizbook az alapvető business architektúrát fedve. Tehát, hogy a value streamek és az azokhoz kapcsolódó kiszolgáló képességek és ezeknek a definíció, ez alapvető business architektúra, szóval a PMBOK az, ami kimondottan projektszemléletű, tehát szerintem a Bizbook alapvetően ténylegesen a business architektúrának a feltérképezés és annak a metodikáját írja le. Ez az egyik. Amit én problémának érzek a saját munkámban, hogy ezt hogy kössük össze gyakorlatilag az általunk ismert, tehát a TOGAF az persze teljes körű, de mégiscsak gyakorlatilag szerintem azért inkább IT heavy egy picit, és pont azért van az, amiért mi most a Bayern-nál, tehát a Bayern-nak a vizsgálatával foglalkozunk, ami összeköti az összes világot, tehát a DAMÁT, a Bizbookot és
És a TOGAF-ot, mint ugye a TOGAF az teljes körében egyetértünk, tehát a Vision-től egészen az implementációig és a visszajelzésig. Alapvetően ez most mondod a buy-in-t, és pont gondolkodom, de ugye az volt az, amit már kétszer megpróbáltunk felmappelni, illetve még vettünk egy ilyen standalone framework-öt is, de sosem igazán sikerült jól megcsinálnunk azt, hogy összekössük az IT-val. A legutolsó kísérlet az, amikor ilyen domain architektúra, tehát megpróbáltuk először picibe. Megpróbáltunk egy nagyon jó standalone domaint, ami különáll üzletileg is lefedni, meg úgymond domain architekttel úgy támogatni, hogy az fel legyen térképezve, meg legyenek a céljai, és meg legyenek a targetjei. És ott mi az ott lévő, ott csak üzleti jellemzőkkel, ott egészen jól tudtunk Archimate alapon modellezni és dolgozni. Nem kellett mindent, csak a főbb value streameket felhúztuk, és azokhoz már tudtunk kötni olyan IT oldali capability-ket, alkalmazásokat, modulokat, amik megvoltak, aztán abból egyébként egész szépen látszott, hogy van minden beöntve egyszerre egy adott esetben egy helyre, tehát hogy kell majd azt az architektúrát, szoftver architektúrát szépen darabokra tépni. Nekem ez a tapasztalatom. Egyébként a Bizbookra visszatérve egy kicsit, hogy a Bizbookot én az elmúlt 2 évben nagyon sokszor használtam arra, hogy referencia modelleket töltsek le, ilyen ipari referencia modelleket töltsek le, ahol, amit mondasz, a value stream-től, a level 1, level 2, level 3 capability ki voltak bontva a dolgok. Ez valóban tény, illetve van egy könyv, és most a volt KH-s kollégát megidézünk egy kicsit. Van egy olyan könyv, ami nagyjából arról szól, hogy egyébként ilyen nagyon Bizbook közeli hölgy leírja azt, hogy hogyan lehet egyébként az üzleti architektúra tervezés által megvalósítani stratégiát. Az a cím, hogy Strategy to Reality. Aki esetleg nem találkozott vele, vagy nem olvasta, annak ajánlom, bár rohadt hosszú és nagyon vaskos olvasmány. Szerintem érdemes megnézni. De az tény, hogy nekem egyébként annak a könyvnek az olvasása közül volt ez az első ilyen aha pillanatom, hogy nagyon egymás cipőjén taposunk. Igen, ebben egyetértek, azért próbálok én saját oldalamról így középre lőni, és gyakorlatilag azt a részt is behúzni. Ja, elnézést, Gábor, összekevertem hirtelen a babokkal a könyvet igazából. És semmi gond, persze. Ami a másik, ami meg nagyon érdekelne, Tamás, hogy tudom rá, hogy nagyon egyszerű válasz, hogy ugye azt mondtad, hogy nem a képességekben, hanem gyakorlatilag a Fabricben mutatkozik meg az, hogy igazán hatékonyan tudunk dolgozni. És azt is kijelentetted, és értem amúgy a problémát, tehát az nem számunkérés, hogy a visszamérhetőség az fontos. De arra neked van bármilyen tapasztalatod, hogy ez hogy operacionalizálható, vagy hogy lehet ezt a gyakorlatban? Tehát értem, hogy érezzük a problémát, mindenki tisztában van vele, stb., de hogy nem az lenne a cél, hogy valamit megfogalmazzunk, hogy ez a kulcs dolog, amit te megfogalmaztál, hogy ez az, ami igazán működőképessé teszi, hogy ezt behozzuk, hogy azon kívül, hogy ugye a megfelelő framework-ökkel ezeket tudjuk mérni, ezeket a maturity-ket tudjuk mérni, de hogyha ez a kulcsa, akkor valahogy ezt is be kellene hoznunk, hogy ezt is valahogy tudjuk mérni, még hogyha magas szinten is, vagy természetesen nem olyan exakt módon, mint az IT érettséget, vagy egyéb, vagy az adat governance, vagy az adatkezelési érettséget, stb. Egy kicsit lehet, hogy vetitek a Nextből gyorsan. Ide. Na, ha megnézed ezeket, akkor ezek mind specifikumok. Tehát mindegyik olyan dolog, ami adott területet, vagy egyébként a COVID az, amit én ismerek, ami a legszertágazóbb ebből a tekintetből, mert ugye ott auditra is használják, és egyébként meg már sajnos kétszer szembefutottam vele, mint a másik oldalon ülő ember, meg akár self-assessmentet is csináltunk, és ezen kívül van rengeteg olyan pici framework, ami szervezeti működési specifikumokat vizsgál.
És van olyan, ami egyébként a HR-nek azt a fajta működését nézi, hogy a vállalatba ülő emberek azok mennyire változásképesek, és ezt most konkrétan így, hogy mondom, majd előkotrom ennek a nevét, mert összeszaladtam vele most, amíg ezt az anyagot készítettem. Semmi más nem a célja, csak az a célja, hogy megnézzék, hogy az emberanyag, aki bent ül a vállalatban, adott pontokon, az tényleg mennyire jól tűri a változást, és mennyire nem. És ez például nincs itt. Tehát, hogy én se írtam föl eredendően, mert nem ismert, nem is nagyon futtatják, nem tudják, és nem területspecifikus, tehát nem csak az IT-n ülőket nézed meg, nem csak mit tudom én, az operációban ülőket, akik egyébként ügyfélkapcsolatot csinálnak, hogy hogyan viselkednek az ügyféllel. Erre nekem volt egy nagyon, vicces tapasztalatom. Én dolgoztam telkóba, és telkóba muszáj volt az, hogy bizonyos esetekben, azt hiszem ezt 2 év vagy 3 évig csináltuk, azért, hogy érezzük, hogy mennyire jó az NPS-ünk, és mennyire jó a saját munkánknak a végeredménye, velem is végeztettek ügyfélhívást olyan céllal, aminek semmi más nem volt a célja, hanem vissza kellett mérnünk, hogy mennyire elégedett az adott ügyfél. Ezek előre leválogatott ügyfelek voltak, nem volt benne semmi kritikus, de nagyon, nagyon más volt az a megközelítés, hogy igenis, amikor kaptam az adott egy embertől, minden hónapban 2 embert kellett felhívnom, megkaptam azokat a válaszokat, lerögzítettem, feladtam a jegyet, és voltak olyanok, amikor olyan dolgok kapcsolatban találtak meg, amit én csináltam. Az én projektem volt, mi fejlesztettük, tényleg rossz volt, nem tudtunk róla. Szóval hogy ott egy kicsit így részt vettem ebbe az egész stratégiai dologba, mert nálunk az volt a stratégia, Day Zero, hogy növeljünk NPS-t. Tehát ott volt egy ilyen iniciatíva. A mérhetősége meg tök egyszerű volt, mert maga a vállalat is, maga a vállalattól független szervezetek is mérték ezt. És akkor ennek kapcsán meg lehetett mondani. De visszatérve a framework, tehát visszatérve ezekre a maturity framework-ökre, szerintem rengeteg olyan van, ami ezeknek nem része. A nagyvilágban kisebb-kisebb csapatok vagy cégek csinálják, egyébként lehet, hogy újak is, tehát nem is annyira régiek, mint ahogy mondjuk egy ITIL, vagy egy TOGAF, vagy egy DAMA, vagy bármi. És nem specifikus képességet céloznak meg, hanem olyan építőelemet a vállalatban, ami hozzájárul a képességhez, de nem maga a képesség. Nem tudom máshogy jobban megfogalmazni sajnos. Egyébként amikor, igen, amikor csináltam ezt a prezit, a legnehezebb az volt megmondani, hogy most akkor hol a francban van a gap. Mert hogy mindenki úgy gondolja, én is úgy gondolom, hogy ha tudod a saját érettségedet a fő képességeid mentén, akkor nagy valószínűséggel meg fogod tudni válaszolni, hogy sikerülni fog-e a stratégiát kivitelezned, vagy nem. Aztán jön a pofon, amikor feketeöves IT-val, meg üzlettel, meg minden egyébbel egyszerűen nem sikerül mégse végrehajtani a stratégiát, pusztán csak azért, mert vagy rosszul lett kommunikálva, nem lett kellően felvágva, értelmezve a menedzsment által, és ezzel kapcsolatban meg volt egy anyag, amiben belefutottam szintén így az anyagírása közben. Egy MIT-s úriember van, aki régen írt egy könyvet a stratégiáról, nagyon rossz vagyok ezeknek a visszaidézésével. Megpróbálom majd ilyen beledobálni a PPT-be, és akkor ott az anexben megtaláljátok majd ezeket a forrásanyagokat. És ő mondta azt, hogy visszamérték a stratégia kommunikálását a szervezetben, és annyira meglepő volt, hogy a top managementen kívül a middle managementben a stratégia értésének a lemorzsolódása, akármennyire volt intenzív a kampány, jelentős volt. Tehát nem maradt meg az emberekbe ment, hogy mi a bigyót is. Lehet, hogy, a mérésnek az volt a lényege, hogy ne csak az legyen, hogy szóról szóra visszaadja azt, amit ott mondtak neki, hanem hogy megértse azt, hogy esetlegesen ez mit jelent neki, és egyébként mit jelent a vállalatnak. Nem ment át. Tehát a mid-managementen már ez nem ment át. Értem, szerintem ez egy baromira banális példa lesz, de amikor pont amit említett, hogy egy feketeöves üzletivel beszélsz, hogy valami, ő neki egyszerűen fárasztó az, amikor egy value streamnek azt a egyszámjegyű lépését definiálni kell, és nem fogja, hogy pont azon keresztül fog átmenni annak, aki nem az ő területén van, hogy ez mit jelent számára.
És ez az, amit így terjeszteni kellene szerintem, mert szerintem ez a kulcs, az most más kérdés, hogy tankönyv szerint utána az ugye az szabványosan és megfelelő metodikák mentén az lemondható, de nem is ez a lényege, hanem hogy erre rávenni őket, hogy ezt a felülről lefelét és azokat az alaplépéseket, amik mások számára nem triviális, és el kell helyeznünk ugye a szervezetben, ezeket meg tudjuk tenni. Oké, köszi. Egyébként válaszoltam mindenre, mert igen. Ez nekem is úgymond, és tudom, hogy ez nem egy EA-nak talán a fő területe, ez a kommunikáció és a Fabricnek a fejlesztése, csak érdekelt volna, milyen tapasztalataitok vannak ezzel kapcsolatban. Hát egyébként a saját tapasztalatot kellene mondanunk a EA szervezetnek a beágyazottságának a növelésén fáradoztunk pár évet egyik nagy bankban Magyarországon, és pont a saját menedzsmentünk, tehát az üzleti menedzsment még értette is, és vágyott rá, és segítettünk nekik egyébként például üzleti architektúra menedzsment kapcsán. Létrehoztunk egy olyan fórumot közösen az üzleti architektekkel, meg analisztekkel, vagy akiket annak gondoltunk adott üzleti területről. Velük is létrehoztunk egy közös a portfólióban lévő témákat átbeszélő fórumot, és nagyon hamar sikerült egyébként az üzleti oldallal nagyon jó kapcsolatot képíteni, de valamiért az IT oldalon az architektúra menedzsmentnek, meg az architekteknek a hasznosságát valahogy nem sikerült átadni akkor éppen ott. Úgy tudom, hogy most már kicsit sokkal előrébb járnak ennek ellenére, és tehát biztos volt valami hatása, csak igen, tehát a befogadó képesség, meg hogy hogyan veszik ezt. Mondok még valamit, ahol most vagyok, ott készült ugyancsak a már említett ilyen részletes stratégia mellett, az üzleti terület ott elég kicsi, de az üzleti területnek egy nagy részét lemodellezték, megcsináltak a value streameket, és level 2-ig elvitték a modellt, és ott konkrétan a vezető mondta azt, mikor meglátta, hogy mennyi idő alatt, és ez jött ki belőle, hogy köszöni szépen, ezt nem kéri. Ez volt, mint a 2 évvel ezelőtt. Lehet, hogyha most megmutatnánk neki újra, és rátennénk azokat a dolgokat, amik történtek az elmúlt 2 évben, akkor akarnám, mert most már több beszélgetés, meg több más téma kapcsán is néha már úgy véljük felfedezni, mint hogyha ő is egy kicsit jobban lenne architekt, mint akár néha mi. És neked az indokát, hogy aznak mi volt ennek az elutasításnak az oka? Nem, én szerintem a befektetett idő és pénz. Tehát úgy érezte, hogy hirtelen nagyon sok időt és pénzt vesz ki a napi üzletnek a napi üzletmenetből. Tehát, hogy ez most is, tehát agilisan működik a szervezet, és az architektúrához kapcsolódó nagyobb iniciatíváknak a egyes quarterly-be való bentartása most is komoly feladat, mert kiszorítónak érzi az üzlet nagyon... Tehát tudod, a normál fejlesztéseknél is mindig azokat a dolgokat húzzák le, vagy húzták le régen, amik egyébként a hosszú távú informatikai vagy architektúrális stabilitást megcélzó dolgok voltak, az automata tesztelés kialakítását, a modulok refaktorálását. Történelmileg ebben nem változott sok minden. Egyszerűen az üzlet szeretne üzleti célokat elérni a saját érettségén, és neki nem fontos. Ja igen, várja. A felvétel is van, de nem. Szerintem egy kicsit mindenki csak a saját idősávjában gondolkodik. Mi pedig nem. Mi meg a vállalat hosszú távú idősávjában próbálunk gondolkodni, és ez nagyon nagy különbség. Szóval sokszor nem volt odaírva a prezentációba, hogy EA, amit persze én hiányoltam, mert hogy mégiscsak egy ilyen architekti klubban vagyunk, de azért például az utolsó mondatod is sugalmazta azt, hogy dehogy nem ott volt, tehát a gondolat az ott volt, legfeljebb nem volt ráírva a diára, de a megközelítési módban benne volt. Egyébként nekem nagyon tetszett ez az összerendezett, struktúrált előadás annak, amit hallottunk, mert hát egyrésztről egy csomó mindenre azt mondtam, hogy hát igen, ez így úgy fölismerhető dolgok voltak benne, amik úgy igazságok, és milyen jó, hogy ezek így össze vannak rakva, és elhangoznak, meg le van írva. De a másik oldalról meg egy kicsit úgy meglepett, hogy mennyire itt tényleg a gepen van a hangsúly, és úgy a gepen, ahogy te elmondtad, tehát, hogy vannak ezek a layerek, és neked az egész előadásban én úgy éreztem, az volt a lényeg, hogy ezek között vannak gepek. Még más módszertanokban, más megközelítésekben is fontosak a gepek, de nem ilyen értelemben, hanem olyan értelemben, hogy van a
jelen állapot, meg szeretnénk valamit, és a két állapot az ugye nem esik egybe, hanem gap van közte. Tehát az egy hogy mondjam, egy speciális alkalmazása a gap szónak, nálad meg ez egy ilyen nagyon érdekes központi eleme lett ennek az egész előadásnak, ami nekem rettentően tetszett. Még egy megjegyzésem volt, hogy ez az érettség dolog, ez nagyon jó, hogy bejött, ezt ugye mindannyian érezzük, hogy ez így van, és azzal küzdünk, hogy ha nem olyan lenne az érettség, akkor mennyire más lenne a világ, úgyhogy ez nagyon jó, hogy itt volt. Csak ehhez még egyet hozzátennék, amit én úgy örömmel láttam volna, hogyha itt valahol fölüti a fejét, vagy megjelenik, hogy ez a transformációra való felkészültség, ez nekem nem szinonimája a fejlettségnek. Nyilván nem is függetlenek egymástól, mert a nagyon fejlett szervezet, meg nagyon fejlett képességek, azok talán általában jobban képesek valamiféle átmenetet elviselni, vagy jobban reagálnak a változásokra. De mégis én azt gondolom, hogy magában is egy olyan fogalom, hogy például szervezetileg egy csapat mennyire készült föl arra, hogy valamilyen változásra szembe jön, azt elviseli, és nem lesz belőle katasztrófa, hanem azt igen, most lehet, hogy egy olyan képernyőt mutatsz, amin ez rajta lesz. Szóval én azt akartam csak mondani, hogy én még ezt is hangsúlyoztam volna az érettségi szinten, meg a fejlettségen kívül ez az átmenetre való fölkészültségnek a témaköre. Ennyi, köszönöm. Köszönöm szépen a kommenteket, meg a kérdéseket. A screen az nem erre utalt az igazából, hogy az Enterprise Architect hiányosságra, hogy ezek a szlájdok nem élték túl a vágóasztalt. Mit mondtak Gergő? Még hozzátenném, hogy Tamásnak nagyon igaza van, hogy ezek a modellek nem alkalmasak a változásmenedzsment képességre, de beküldtem a Prosky Maturity modellt, ami a szervezet változásmenedzsmentjének a érettségét figyeli. Tehát van erre is kiváló, igazából ezt még nem használtam soha, de vannak erre is megoldások, de alapvetően az összes ilyen maturity modell csak egy aktuális szemszögből történő képet mutat a szervezetről, attól függ, hogy éppen mit vizsgálunk, és sajnos emiatt teljes képet, ugyanúgy, hogy a teljes architektúrát nem lehet rárakni egy nagyvállalat esetén egy A4-es oldalra, nem fogjuk tudni látni, túl sok dimenziós összeköttetés van. Erre viszont per pillanat egy Enterprise Architect szervezet lehet a válasz. És egy picit visszakötnék még Gáborra, említette, hogy a kommunikáció az nagyon fontos. Hát az EA-nak az egyik nagyon fontos szerepköre szinte mindenhol az, hogy kommunikáljon, a soft skill-jei meglegyenek, hiszen egyre inkább el kéne választani az Enterprise architektúrát a Solution architektúrától, amikor tervezünk és végrehajtást akarunk elérni. Az Enterprise Architectnek egy kicsit koncepcionálisabb szinten kell gondolkodni, és kommunikálni az üzlettel és az összes szereplővel. Ez megint csak egy hatalmas érettségi gap, amit betölteni, még kipótolni még egy pár évig el fog tartani. De azért vagyunk itt. No, hát ez a lélegzetvételnyi szünet lehet, hogy azt jelzi, hogy ideje lenne ezt a mai klub délutánt valahogy lekerekíteni, mert nyilván mindegyik szállón még mindenkinek vannak hozzáfűzni valói, meg hát főleg ezek a életből vett tapasztalatok voltak érdekesek, mert most itt a végén minden hozzászólás szerintem azon alapult, hogy az ember megtapasztalt valamit az életbe, és akkor ezt megpróbálta finoman hozzákötni az elhangzottakhoz, ami igazán érdekessé teszi ezeket a klub délutánokat, meg főleg az előadáshoz kapcsoló beszélgetéseket. Úgyhogy én most akkor mégiscsak egy ilyen lezárást kezdeményeznék, és akkor ilyen formán Déles Tamásnak nagyon köszönöm, hogy így fölkészült, és egy ilyen összeszedett előadással érkezett ide hozzánk. Tényleg élmény volt hallgatni, köszönjük szépen, meg a többieknek minden hozzászólást, kérdést, amivel még ezt kiegészítették.